Sziasztok! Ez itt egy Mester MC Survival első rész lenne, és itt van velem Hames MC. Csőztök! Ő sajnos nem fog velem tudni játszani. Na, akkor a világ neve mi legyen? Zat. Na, igen. További világbeállítások. Egy bónuszládát azért benyomok. És akkor kezdjük is. Na, hát az ilyen dolgokról szeretnék veletek beszélgetni. Az első az, hogy akartok-e GTA 5-öt a csatornámon, illetve flashbangeket, plusz meg lehet, hogy a Sims-et. De most minket egy elég szar helyre generált. Hát oké, mindent ki kell szedni a chestből. Hát akkor elvisszük a chestet is, meg a fákját is. De jól laggolok. Gondolom, hogy most az Open Broadcaster miatt, mert ha érdekel, azzal veszem a videót. Na de jó. Ha több videót veszel egyszerre az MMC-n, akkor a végén bezár az MMC, és akkor nagyon laggolni fogsz. Nekem is így volt. Beléptem újra, és akkor is laggoltam, tehát én sajátosan kiléptem, és utána jó volt. De én most a Survival sorozatomat még ezt megcsinálom, bár egy olyan szar helyre generált minket, hogy az csak no. Milyen hely? Milyen alapja van? Óceán. Az... Mocsári féle? Nem. Na, kedves Milyen néző, alapja van? Nem A tudom. tengernél, vagy óceán mellett. Sima, vagy csak víz. csak víz. Elég érdekes. Hát az gyönyörű. Egy sima blokk sincs. Nincs. Gratulál. Akkor itt kezdem el a Survival sorozatomat. Akkor nagy valószínűséggel föld alatt fogok élni. Vagy építesz valahogy egy hajót, és akkor hajózgatol szépen. Mondjuk igaz. Azt éhen döglök közben. Ez is jó. Na mindegy, kedves nézőim, egyelőre itt leszünk. Szóval, de szép rózsa. Akkor kiszedek a pár földblokkot. Na, ha éhes leszek, muszáj leszek addolni magamnak, azaz csalni. Bocsánat, miatta. Higgyétek el, én se akarok, de ilyen területen mondjátok meg, hogy ti mit csinálnátok. A fa az nagyon ritkán ad kaját, szóval. Igaz, hogy megöltem pár nyuszit, de nem adott semmit. Szóval. Akkor építek majd földbunkert, az kész. Az is jó, nem? Geri. De majd hajózgassál, hát ott lesz valami jungle-t, vagy valami, mondjuk a jungle-ért nem vagyok valami jól oda. Hát én se, tele van mindenféle mobba. No, bocsánat az elnyomottságomért. Csak ilyen kedvem van. Ugye kopik a baltám. Akkor megölök pár nyuszikát. Ó, van lovacska. De jó. Hát látjuk, hogy talán lesz itt valami ebből a sorozatból. Nem csak bambulás. Reméljük. De nagy szerencsém van, hogy itt van egy. Oké, megettük. Ha behallatszódna még valami háttérzajos videó, azért elnézést szeretnék kérni. Smoke van csatira, csak most tartottam fel a 2.6-os 4. részes videómat. Remélem azért tetszett, csak egy picit XD-sen lesegettem.
De azért remélem nem volt olyan rossz. Egy picit hallatszódik. De jó, van cukornádom. Gyerekek, én most itt összeszedek mindenféle hülyeséget. No, persze, de jó. Így, akkor megöltünk egy lovat. Ez ami nem igazán... De mibe hallatszódik a Marionette zene? Be. Jaj, akkor kikapcsolom. Elnézést. Egyébként, majd írjátok le kommentbe, hogy szintetek a Marionette zenék jók, mert nekem nagyon bejönnek. Higgyétek el nekem is. Jó számok. Én... Hát én mindjárt réhen döglök. Videóban az 1v1-ekhez főleg, amikor lesz majd 1v1 veletek, az még elmondaná azt nekem a csati ába, hogyha nem zavarja őt, hogy az 1v1 veletekben Marionette zenéket fogok csak berakni. Igen, nem. Én laggolok most. Jó, még veszi. Itt vagy még, Geri? Persze. Akkor jó. Úgy éreztem, mintha egyszerre vettünk volna a levegőt. Te nem? Nem. Ok. Egyébként annyira nem akarnánk bezavarni a videóba, csak azért figyelmeztetlek, hogy ne legyen olyan hosszú a videó, mert nekem se engedte fel a vedvászosat. Főleg a 20 perceset se engedte fel, 2.6-osat. Ott PvP-zgettem egész videó alatt zenére, tehát azt nagyon sajnáltam ezt a videót. Én meg most magamat fogom egy picikét sajnálni. Oké, tudok csinálni legalább egy barkácsasztalt. Oké, hajót hogy is kell csinálni? Ja, Hajót? Aha, már tudom, hogy kell. Oké. Én meg addig nézegetek Marionette zenéket, remélem annyira nem hallatszik be. Nem nagyon szokott. Oké. Készítek KMC. Meg hogy milyen lenne jó az 1v1-hez, valami gyors zene. Hát a Top Innocence már az biztos, hogy nem lesz. Akkor már 5. Egyveleg. Mondom egyveleg. De persze, hogy nem ad ki. Hát jó. Én égetek ki homokat. Itt mi? És kicselkizom. Hát oké, én majd valószínűleg el fogok menni hajózgatni. Ezért nagyon hallatszódik. Hoppá. Ezt a zenét is szereted? Én most csak nézegetem. Ez reklám, nyugodjatok meg. Ez is jó szám. Ja, ez nem is Marionette-ös. Taylor Swift, ez milyen? Nagyon hallani amúgy. Nekem. Szóval akkor... Kell nekem ez. I guess.
nyúl lábát meg lehet enni? Nem tudom. Szerintem elég lesz ez a Survivor-os videó, mert nem fogja felengedni szerintem. Szerintem se. No, szóval ennyi is lett volna ez a videó, remélem tetszett. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Na, csőztök! Csőztök!